Kávépörkölés túl van misztifikálva. Kell igazából ahhoz, hogy kávét pörköljünk. Kávé, serpenyő, egy kis hőmérséklet, veszed egy ilyen kis pörkölő serpenyőt, jönnek itt nekem mindenféle speciality-vel. Ilyen pörkölőgép, olyan pörkölőgép. Ha ti nem így csináljátok, gondolkodjatok el, hogy miért is nem. Ma szeretném nektek megmutatni, hogyan kerül hozzánk Peruból a kávé, miért pont azt a kávét vásároljuk, hogyan profilozzuk, hogyan kóstoljuk ki a kávénak az ízjegyeit, hogyan állítjuk be ezen a nagy kávépörkölő gépen, hogy majd a ti csészétekben valóban olyan ízeket produkáljon, mint amit kávé termelője megálmodott. Hazudik, egy szavát se higgyétek. Bocsi! Kávépörkölésnél bonyolít túl, serpenyőgáznak kész a cool, csak hő meg bab, semmi trükk nincs. Na de hogyan is választunk kávét? Megosztok veletek egy titkot, nem név alapján. Ennél sokkal bonyolultabb és összetettebb kérdés az, hogy hogyan is választjuk ki azt a zöld kávét, amit utána a pörkölőbe teszünk, ahhoz, hogy tudjuk azt, hogy mit fogunk kapni, pontosan tisztában kell lennem már a kiválasztás során, hogy mit tud a kávé, milyen ízjegyeket, milyen testességet, milyen aromákat várhatok tőle. Mivel nem tudok kimenni sajnos a farmra, az lenne a legjobb, hogy ott kóstoljunk, ezért olyan importőrökre hagyatkozunk, akiknek az ízérzékelésében maximálisan megbízunk. Na de mihez is választunk kávét? Első körben el kell döntenünk, presszót szeretnék ebből, vagy pedig filter. Más-más adottságú zöld kávéra van szükség, ha filter szeretnék, és más, hogyha presszó kávét szeretnék belőle pörkölni. Ehhez nyújt nekem segítséget az infólap, ahol már alapvető információkat kapok a zöld kávéról. Miután az importőrnek leadom a rendelést, beérkezett a zsák a pörkölőbe, az első dolgom kis mikropörkölőmmel mintapörkölést készítek belőle, egy úgynevezett cupping profillal, ami után összehasonlítom azt, amit én érzek, azokkal az adatokkal, amiket az infólapon kaptam. Ezután történik meg csak az, hogy a pontos profilt beállítjuk. Kávé megy a nagy pörkölőgépbe, mérek neked, gáz és zöld bab, ennyi elég. A két leggyakoribb feldolgozási eljárás a mosott és a száraz eljárás. A mosott eljárással készült kávék jellemzően sokkal inkább a terroár, illetve a variásnak az ízjegyeit mutatják. A mosott eljárás során kerül le a kávé gyümölcse a leggyorsabban a kávé magjáról. A száraz eljárás során hagyják, hogy a kávé gyümölcs hús kicsit ráaszaludjon a kávébabra, ezáltal egy minimális fermentáció indul meg, ami következtében több sav, több gyümölcsös íze tud kialakulni magában a kávébabban. Ránézésre is meg lehet mondani, hogy melyik eljárással lett feldolgozva a kávé. Pörkölés előtt nagyon fontos információ, hogy milyen eljárással lett feldolgozva a kávé. A pörkölést úgy kell alakítani, úgy kell a hőfokokat, illetve a pörkölési profilt beállítani, hogy ezt figyelembe vesszük. Nagyon izgalmas még a fermentált eljárás, ami manapság nagyon divatos. A fermentáció során olyan folyamatok zajlódnak le a kávébabban, amitől izgalmasabb, komplexebb ízek tudnak kialakulni. Sokan nem tudják, de magát a kávé gyümölcs húsát, az úgynevezett kaszkarát is fel lehet használni ital készítésére. Ezt főleg tejaként érdemes fogyasztani, nagyon finom, édeskés, csipkebogyós ízvilága van, és még koffeint is tartalmaz. Just for fun, nem csak a kávébabot, hanem a csokoládé babot is pörkölik. Amit itt láttok, az nem más, mint maga a csokoládé bab, a kakaó bab, amit ugyanúgy pörkölőgéppel készítenek elő, ahhoz, hogy utána incsiklandó csokoládét készítsenek belőle. A két legnagyobb ismert kávéfajta, amit mi is biztos fogyasztotok, a robusta és az arabika. Ránézésre is meg lehet különböztetni őket. A legismertebb jellegzetessége a középen található rovátka, ami az arabika kávénál egy S betű, a robustánál viszont egyenes. Ha találkoztok ilyen kávékkal, nem tudjátok, nem vagytok benne biztos, hogy az milyen fajta, akkor ezt a jellegzetességet érdemes legelső körben megtekinteni. Tudtátok, hogy nem csak arabika és robusta fajták léteznek? Érdemes utána nézni, akár a eugenioides, akár más kávéfajtáknak is. Ma már újra elérhetőek ezek a régen nagyobb mennyiségben termesztett fajták. A pörkölő számára az egyik legfontosabb különbség az arabika és a robusta kávé között nem az, hogy még finomabb, hanem hogy mekkora a cukortartalma. Ennek
ennek megfelelően milyen pörkölési profilt válasszunk hozzá. De erről majd kicsit később. Miután a kávét feldolgozták a mosóállomáson, nagyon fontos, hogy beállítsák a nedvesség tartalmát. Ez egy olyan aspektus, ami számunkra, a pörkölők számára egy nagyon-nagyon fontos, hiszen ennek nagyjából 10-11% környékén kell lennie ahhoz, hogy normálisan, rendesen, jó minőségben tudjuk lepörkölni a kávét. Ha a kávét csak ilyen nyitazsákokba tennék bele, akkor nagyon könnyen kiszáradhatna, vagy a tenger szállítmányozás során akár el is ázhatna. Ennek két nagyon rossz következménye is lehet. Ha kiszárad a kávé, hát a nedvesség tartalma leesik akár ilyen 8-7% alá, egész egyszerűen el fog égni a pörkölés során. Ha viszont nedvességet kap, és akár 12-13 vagy afelé emelkedik a nedvesség tartalma, nagyon könnyen megromlik és fogyaszthatatlanná válik. Ezért is teszik úgynevezett Grain Pro műanyag tasakokba, amik a beállított nedvesség tartalmat a szállítmányozás és tárolás során kívánt mennyiségen, a kívánt értéken tartják. De beszéljünk egy kicsit az infólapról. A megbízható importőrök bőséges leírással szolgálnak azokról a kávékról, amelyek igazán érdekesek, izgalmasak számunkra. Minél magasabb pontszámot kap egy kávé, alapvetően elmondhatjuk, annál több, annál magasabbak az elvárások. A SKA pontlistáján 80-tól 100 pontig pontozzák a specialty minősítésű zöld kávékat. Az első dolog, amit megnézünk, az a pontszám. De önmagában a pontszám csak egy szám. Ízek, aromák, az, hogy hogyan tudunk majd ezzel a kávéval dolgozni, azt majd minden esetben tesztpörkölés fogja eldönteni. Alapvetően, ami erre a papírra rákerül, azok az ízek, azok az aromák, azok a tudnivalók, amik mind a kávéról, mind a pörköléshez szükséges információkról, de akár a farmerről, a farmról, a feldolgozási eljárásról számunkra érdekesek lehetnek. Mit tudunk meg a konkrét esetben? Ugye ez a kávé Perúból érkezik. De manapság az, hogy kávé perui vagy brazíliai nem mond el túl sok mindent, hiszen a bornak sem magyar íze van, vagy olasz íze van, portugál íze van, hanem van egy variáns, van egy termőterület, azt szeretjük igazából kiemelni, hogy melyik dűlőről származik az a szőlő, hogyan nőtt, hogy mennyi volt a napos órák száma, ez mind-mind sokkal fontosabb, mint önmagában csak az, hogy melyik országból származik. Nincs ez másképp a kávénál sem. Látjuk azt, hogy melyik régióból, konkrétan melyik farmról származik ez az adott kávé. De még a termesztőnek a nevét is konkrétan ez esetben tudjuk, meg is tudjuk ismerni kicsit jobban magát ennek a manufaktúrának a történetét ezekből az információkból. Nagyon fontos az, hogy milyen magasan terem a kávé. Ugye önmagában az, hogy arabika vagy robusta, ezen már túl vagyunk, csak arabikákról beszélgetünk. Az arabikák ugye jellemzően nagyon magasan teremnek, már csak azért is, mert minél magasabb termőterület, annál több ideje van a babnak magába szívnia a rengeteg tápanyagot. Ez esetünkben egy 1640 méteres tengerszint feletti magasságban beszélgetünk, ami nem kirívóan magas, de már éppen elég ahhoz, hogy nagyon komplex ízeket várhassunk a kávétól. Látjuk a variánsokat konkrétan azon kívül, hogy arabika, egy Paché és egy Catimor variánsról beszélünk most. A kávék esetében a variánsok ugyanolyan fontosak, mint a bor esetében a szőlőfajta. Látjuk a feldolgozást, hogy ez egy natural, azaz száraz feldolgozás, látjuk a szüret idejét, hiszen minél öregebb egy zöld kávé, annál inkább számítani kell azzal, hogy már romlik, vagy pedig veszít az ízjegyeiből, a komplexitásából, illetve látjuk a SKA pontozást, hogy 86,5 pontot kapott ez a kávé a konkrét beszállítónak a Q-graderétől. Mondom még egyszer, a pontok nagyon jó támpontok számunkra, de nem minden. Látjuk akkor még a lapon, hogyan is áll össze, mit várhatunk ettől a kávétól. Aromák tekintetében, test tekintetében, savasság, balansz, hogy mennyire egységes csészéről csészére, hogy mennyire aromás, és ezeknek a dolgoknak az összesítéséből jön ki a végpontszám. Melyik a legfontosabb? Attól függ. Presszóra vagy filterre keresek kávét. Hiszen, ha egy jó presszót szeretnék, egy nagyon testes, krémes, szirupos kávét, akkor főleg az édességet és a testességet fogom keresni. Vagy ugye a cukroknak a magassága és a savaknak a mennyisége adhat ki egy nagyon jó gyümölcsös filterkávét. Akkor inkább azt fogom figyelembe venni. Úgyhogy rengeteg dolog van itt, ami számunkra, pörkölő számára elmondja azt, hogy hogyan is érdemes kiválasztani a kávét, hogy mihez érdemes azt a kávét kiválasztani. Ugyanakkor itt van a leírásokban egy nagyon egyszerűen, hogy milyen ízjegyeket várhatunk ettől a kávétól. Ezek az ízjegyek nagyon fontos, nem azt jelentik, hogy presszóba lesz ilyen íze a kávénak, hanem az cupping során milyen ízjegyeket lehetett, aromákat lehetett elkülöníteni. Esetünkben azt kapjuk, hogy egy nagyon kakaós, gyümölcsös ízjegyekkel rendelkező, nagyon édes, testes és közepesen savas kávét várhatunk. Hogy ez igaz-e vagy sem, el fog dőlni első
cupping, pörkölés, cuppingolás során. Vannak az infólapon olyan információk, amik számomra pörkölő számára nélkülözhetetlenek, de hál' Istennek egyre gyakoribbak azok az információk is, amik közelebb visznek minket, akár titeket, vásárlókat is, a történethez, ami ahhoz a kávéhoz, ahhoz az ültetvényhez tartozik. Hiszen Peruról beszélgetünk, ott van a világ másik felén. Valószínűleg közületek nagyon sokan soha nem is voltak ott, vagy nem is lesznek, de ezek alapján mégis megismerhetitek azt a farmot, azt a termelőt, akitől az a csésze kávé származik, amit utána a kezetekbe fogtok. Ez is számomra egy nagyon fontos dolog, hogy lássuk azt, hogy az a farm hogyan fejlődött az évek során. Hiszen önmagában az, hogy ez egy termék a végén, amit leveszel a polcról, még nem feltételezi azt a fajta rengeteg munkát, amit ezek az emberek ott a földeken beletesznek, pedig ez így van. Az, hogy évről évre egyre több innovációt visznek bele, akár a termesztésbe, akár a földművelésbe, akár a feldolgozásba, hogy milyen eljárásokkal készítik utána el magát a kávécseresztjét, hogyan szárítják, milyen fermentációs eljárásokkal kísérleteznek, ez mind-mind hozzájárul ahhoz, hogy sokkal finomabb, édesebb, testesebb, komplexebb kávékat ihassunk mi itt a végén. Mielőtt a nagy gépen pörkölnénk, minden kávénkból készítünk egy úgynevezett cupping pörkölést. A cupping pörkölés az, ahol eldől, hogy valóban mit tud ez a kávé. Nagyon fontos, hogy minden egyes esetben, amikor új kávét kóstolok, ugyanazzal a módszerrel pörköljem, ne legyenek változók a képletben, kizárólag a kávé transzparens ízjegyeit tudjam megvizsgálni. Hogyan is történik ez? Első körben 100 g kávét kell kimérnem, ezzel a géppel előre beállított cupping profillal lepörkölnöm. Egyszerű. Ez a pörkölő egy levegőágyas, elektromos kis pörkölőgép. Nagyon jó abban, hogy pörkölésre tökéletesen leutánozza azt a profilt, amit előtte megdizájnoltam. És most nincs már dolgunk, mint kivárni a pörkölés végét. Utána cupping profil lényege, hogy a kávét se nem túl sötétre, se nem túl világosra pörköljük. Az alapvető célunk, hogy egy transzparens, minden ízében, aromájában érzékelhető kávé pörkölést kapjunk. A cupping profil kóstolása során a fő célunk, hogy megállapítsuk, mit is tud az a kávé. Milyen savak vannak benne, milyen gyümölcsök, édesek, keserűség, a balanszát a kávénak érzékelni tudjuk, amit utána természetesen a különféle pörkölési profilokkal tudunk finom hangolni. Egy dolog, amit a kávé tud, a variáns, a termőterület, a terroár ízjegyek, és a másik, ami itt következik, mit tud a pörkölőmester ebből kihozni, mit tud a pörkölés során kihangsúlyozni, ehhez kell. Tudjuk, hogy mit is tud, milyen potenciál rejlik magában a zöld kávéban. Ezért válogatunk, ezért tanulunk, ezért gyakorlunk, és ezért cuppingolunk. Kávepörkölés, gyerünk ne misztifikálj, serpenyő, gáz és minden kész már. Nincs itt semmi trükk, csak hő meg bab. Serpenyő, pörög, kávé, szalad. Nézd, hogy lesz a zöldből fekete. Speciality, kép, minek az neked? Itt van a gáz, meg a zöld bab, ez remek. Pár perc is roppan, jön a csoda. Miután a megfelelő cupping profillal lepörköltük az első adag kávét, nincs más dolgunk, mint lekóstolni. Ehhez a legjobb módszer a cupping. A cupping az egy uniformizált módja a kávékóstolásnak, és most nem is szeretnék belemenni a szkának az előírásaiba. A lehető legfontosabb, hogy mindig ugyanúgy csináljuk. Ne változtassunk semmin, sem a víz összetételén, sem a mennyiségeken, sem az időkön. De konkrétan mi is a cupping? Lássuk. Cuppinghoz először is 12 g-ot ki kell mérnem abból a kávéból, amit 24 órával ezelőtt pörköltem le. Nagyon fontos, hogy mindig ugyanúgy, ugyanakkor, ugyanannyi pihentetés után kóstoljuk a kávénkat. 12 g kávéra lesz szükségem. Mindig pontosan 12 g-ra. Amit közepesen durvára kell leőrölnöm, ez is lehet ilyen, lehet olyantól függ, milyen őrlőnk van. A lényeg, hogy te mindig ugyanúgy őröld magad.
Igen, ezt jól láttátok, ezt mindig ugyanígy csináljátok, még véletlenül sem vegyétek le a tetejét az örlőnek, ha bele akar, mielőtt beleöntenétek a kávét. Ilyenkor az aromák a lehető legintenzívebben törnek fel a kávéból, ördés után azonnal érdemes már ilyenkor megfigyelni, hogy milyen aromákat érzünk. Jelen esetben a kakaónak, a kakaós csokoládénak egy nugátos aromáját érzem. Nagyon biztató. Ahhoz, hogy ne tévedjünk, és ne legyen az, hogy egy rossz kávészem elrontja az egész kóstolást, mindig több csészét öntsünk fel. Mint mondtam, maga a szemcseméret durva, olyasmi, mint egy filter, mint egy V60, annál talán picit finomabbra érdemes őrölni cuppinghoz. A lényeg, hogy uniformizáltan mindig ugyanúgy készítsük. 12 g az örleményünk, ezt öntjük fel 200 g forró vízzel. 93 fokos víz a legáltalánosan elfogadottabb, de hogyha forrás utáni vízzel öntött fel, akkor sem tévedsz nagyot. Lényeg, hogy mindig ugyanúgy csinál. Miután leőröltük és illatoltuk szárazon a kávénkat, jöhet a forróvizes felöntés, ahogy mondtam, 200 g-mal indítunk egy stoppert, és felöntjük a kávénkat. Bátran, ez nem filter. Lényeg, ezek a cupping csészék pont úgy vannak kiszámolva, hogy 200 g legyen, ha csurig töltjük. Miután felöntöttük a kávénkat, jöhet az első nedves aroma vétel, azaz megszagoljuk újra a kávét. Ilyenkor is azt keressük, mi benne a finom, mi benne a rossz. Ígéretes. A cupping mindig arról szól, hogy transzparensen minél több ízjegyet, aromajegyet kiérezzünk a kávéból. Itt most nem a pörkölési hibákat keressük, hanem azt, hogy mit tud a kávé, hogy milyen úton induljunk el a továbbiakban. Világos? Filter kávé lesz ebből? Vagy egy jó sötét presszó pörkölés? Egyik sem ördögtől való, hogyha a megfelelő alapanyaghoz a megfelelő profilt választjuk. Maga a cupping protokoll továbbiakban 4 percig áztatjuk a kávét, tetején ilyen kéreg keletkezik. 4 percnél megtörjük a kérget, majd leszedjük, további 8 perc várakozás után kóstoljuk először a kávét. Melegen is kóstoljuk, majd ahogy fokozatosan hűl a kávé, fokozatosan kóstoljuk. Azért fontos, mert más aromákat és ízjegyeket érzékelünk erőteljesebben a meleg italban, mint a hűlő italban. És amint mondtam, 4 percnél megtörjük a kérget, majd pedig leszedjük a felső habréteget. Ez nagyon fontos, hogy ne keseredjen bele a kávénkba. Mindig minden mozdulatot ugyanúgy végezzünk el cuppingról cuppingra, ezzel garantáljuk, hogy nem viszünk olyan változót a készítés során, ami megváltoztathatná a kávé érzékelésének, kóstolásának a módját. Amúgy ez egy jó móka, ajánlom mindenkinek, cuppingoljon otthon, sokkal közelebb visz minket a kávé valódi ízéhez, és egyáltalán nem bonyolult folyamat. Most pedig további 8 perc vár ránk. Nagyon fontos, több dolog is a cuppinggal kapcsolatban, hogy mindig tartsuk be a saját magunk által kitalált, lefektetett szabályokat, valamint iratkozzatok fel a csatornára, nyomjátok be a harangot, az értesítéseket, és támogassatok minket, hogyha tetszik, amit csinálunk. No de, 12 percnél vagyunk, ahogy mondtuk, így jön az első kóstolás. Mivel egyedül kóstolok, én maradok a kanalas szürcsölős kóstolásnál. Miért fontos szürcsölni? Ezzel próbál minél inkább teríteni a kávét a nyelvemen, hogy az összes receptort bekapcsoljam az érzékelésbe. Valamint szájon lélegzünk be, orron ki,
hogy ezzel is bekapcsoljuk a garatérzékelést. Legjobban szeretek a vakon kóstolni, vakon cuppingolni, hogy ne befolyásoljon engem az, hogy tudom, hogy mi szerepel az infólapon, ne azokat az ízeket akarjam kész akarva kiérezni, amik esetleg nincsenek is ott. A forró ital kóstolása során az édességet, a testességet nagyon jól ki lehet érezni. Nagyon sok gyakorlás kell hozzá, érdemes nagyon gyakran cuppingolni, ahhoz, hogyha profi kóstolók szeretnétek lenni. Az édessége nagyon rendben van ennek a kávénak, nagyon magas a cukortartalma, és a teste is nagyon szépen érződik, vagy kóstolás közben a nyelvemen mozgatom az italt, érzem az ellenállását, érzem a testességét. Kellemes. Nézzük. Azt ígéri nekünk, hogy kifejezetten édes és közepesen testes kávét kapunk, ez esetben mind a 2 pipa. Úgyhogy, mivel presszónak szállom ezt a kávét, azt mondom, hogy ezzel rendben vagyunk. Ahogy hűl vissza a kávé, számomra sokkal inkább érződnek a gyümölcsök, a savak. Kellemes, nem hivalkodó, viszont quality savakat érzek, de inkább úgy tudnám leírni, hogy nem citromlé. Szóval nem citromlevet keresünk, hanem kávét. De valóban a quality savak azok sokkal inkább, mint egy mangónak, egy érett mangónak a savai, egy nagyon finom almának a savaira, ha gondolunk. Az teljesen más, mint hogyha szánkba vennénk egy adag citromlevet. Nem ír nekünk konkrét gyümölcsöket az infólap, és én sem tudnám azt mondani, hogy ez konkrétan mangó, marakuja, vagy nem tudom, vörösbogyós gyümölcsök. Ez esetben nem is ez volt a cél. Amit én kerestem ennél a kávénál, az egy nagyon kellemesen kávés, quality savakkal rendelkező, úgy sűrű, testes presszó kávé alapanyag. Első körben ennél a cuppingnál azt gondolom, és azt érzem, hogy ez nagyon is rendben van. De ne felejtsük el, hogy most egy cupping profilról beszélünk, nekem ez alapján ki kell találnom, hogy hogyan profilozzam be a kávét a nagy gépen. Úgyhogy miután lecuppingoltam a kávét és megállapítottam, hogy rendben van a leírásnak szerint is, nem is ez volt a legfontosabb, de rendben van az alapján, amit én magam keresek. A következő lépés, hogy megállapítsam, milyen pörkölési szint, milyen pörkölési profil lesz a legmegfelelőbb ahhoz, hogy ez a kávé utána a ti csészétekbe kerüljön, és ti is úgy élvezzétek, mint amilyen élvezettel én most ezt kortyolgatom. Mint láttátok, a kávépörkölést nem kell túl misztifikálni, de vannak azért nüanszok. Egy későbbi videómban, hogyha szeretnétek, kifejtjük az egész kávépörkölésnek a csinyát, dinnyát, de ebben a videóban azt szeretném nektek bemutatni, hogy mit tudok itt variálni ezen a laptopon, hogyan irányítom innen ezt a gépet, és hogyan valósítom meg azt a fajta pörkölést, azt a fajta profilt, amit kikóstoltunk a cupping során. Amit itt láttok, egy előzetes pörkölési profil, ami egy hosszabb filterprofilnak megfelelő pörkölés. Ehhez képest most egy sokkal markánsabb, egy gyorsabb pörkölést fogunk megvalósítani, hiszen egy kellemes, testes, csokis presszókávé a célom. Nem fogunk nagyon belemenni a különböző fázisokba, de azért a pörkölés során igyekszem nektek elmondani egy-két érdekességet arról, hogy mit is látok itt a grafikonokon, illetve hogy mit jelent. Szóval még egyszer, nem misztifikáljuk túl, de azért lehet, hogy mégiscsak jobb kávét fogok itt pörkölni, mint amit odakint a serpenyővel csináltam. A hőfokaim elérték a kívánt szintet, úgyhogy indítom a pörkölést. Startot benyomtam, és mehet is be a kávé. Ez egy dobos pörkölőgép szemben azzal a légágyas kis pörkölőgéppel, amit a cuppinghoz alkalmaztunk. Más ennek a fizikája, de alapvető dolgokban megegyeznek. A grafikonon pedig azt fogjátok látni, főleg, hogy milyen eltérések adódhatnak profil és profil között. A véghőfok ez esetben 211-212 fok, ezt fogjuk most is elérni, de egy teljesen másik grafikon fogtok látni itt, ami azt jelenti, hogy egy másik fajta profillal érjük el
ugyanazt a végső közepes pörkölést. Van egy videónk, ha nem néztétek meg, kattintsatok rá, amiben Peti barátommal végigvesszük azt, hogy miért nem mond el mindent egy kávéról, az, hogy most közepes, világos vagy sötét pörkölésű. Miért fontosak a profilok. Most pedig látni is fogjátok ezt itt, hogy hogyan valósul ez meg. Odabent már szépen elkezdődött a pörkölés, ami azt jelenti, hogy az első szakaszába lépett a kávé, ami 150 fokig tart. 150 fokig a szárítási szakasz van, ami azt jelenti, hogy a víztartalmának a nagy részét, a nedvesség tartalmának a nagy részét elveszíti a kávé, valamint zöldből átvált sárgává. Miért? Nagyon egyszerű, aki tudja, írja meg kommentbe, aki nem, az pedig iratkozzon fel nem mindenki iratkozzon fel a csatornára. De a lényeg, hogy a klorofil kiég a kávéból. Láthatjátok most, 100 fok környékén tart a bab, innentől 150 fokig tart a szárítási fázis, utána pedig jön úgynevezett Maillard effektus, illetve a cukrok karamellizációja. Ha többet szeretnétek erről tudni, iratkozzatok fel a csatornánkra, támogassatok minket, egy lájkkal támogassatok minket, hozzászólással, vagy akár tudtok nekünk szuperköszönetet is küldeni, és akkor tudunk még nektek még több ilyen tartalmat gyártani. De közben vissza a munkához, alapvetően az, hogy beszélek, és közben pörkölök, nem a legszerencsésebb dolog, azért igyekszem nem elrontani közben a kávét. Ami nekem most a fő célom, hogy ehhez a grafikonhoz képest, ami egy ilyen meredeken eső végig eső grafikon, én egy jobban kitartott grafikont valósítsak meg, és ennél rövidebb idő alatt érjem el ugyanazt a hőfokot, amit az előző pörkölése során 11 percig tartott elérni. Ebben segítségemben van a gázlág állítása, a dobsebesség, illetve a légelszívás. Kicsit koncentrálok, de közben azért igyekszem beszélni. Ilyen lehet egyébként, amikor egy versenyen, mondjuk egy barista versenyen egyszerre kell prezentálni, és kitűnő presszó kávét, illetve cappuccinót és signature italokat gyártani. Nem egyszerű, higgyétek el. Akinek van affinitása, mindenképpen próbálja meg. Baristákat mindenképpen arra ösztönzünk, hogy versenyezzenek. Lassan elérte a csúcsát a ROR, ami a Rate of Rise rövidítése. Ez a cikkszakos vonal, ami itt megy, ez lényegében a bab hőmérséklet növekedésének a dinamikáját mutatja nekünk. Ebből szűrjük le a legtöbb tanulságot. Illetve azt is fogjátok látni, milyen hatással van az, majd mindjárt megmutatom nektek, amikor a zöldből sárgává vált a bab, hogy az hogy is néz ki, illetve mennyire lehet ezt látni majd a grafikonon is. 135 foknál járunk. De még mindig a szárítási fázisban vagyunk. Ez a 150 fok, meg ezek 200 foknál pedig van egy másik változás, 200 foknál az utolsó adag víz hirtelen gőzzé alakul, és szétrecsenti a babot. Ez az úgynevezett first crack, amit szemre, fülre ugyanúgy hallani és látni. Ezt követően jön a development szakasz, ami kicsit csalóka, mert nem a fejlettségét a kávénak, a kávébabnak, pörkölésnek azt jelenti, hogy mennyire lesz porózus, mennyire lesz könnyen oldható az a kávé. Minél jobban oldható, nyilvánvalóan annál testesebb italt lehet belőle készíteni. De lassan, ugye már látszik, hogy más a grafikon, amit rajzolunk. Most az a feladatom, hogy megpróbáljam kitartani kicsit ezt a ROR mértéket. Anélkül, hogy túl magas hőfokokat érnék el a környezeti hőmérséklet által, mert az sem jó. De közben nézzük meg, már kellett, hogy a zöldből sárgává kellett, hogy változzon, és talán ez sikerült is. Ez egy száraz feldolgozású kávé, de tele van gyümölcshússal, pernyével és minden egyébbel. Nagyon szépen látszik, talán ti is látjátok a képen. Az illata is ilyenkor, mint a sült kenyérhéj. Nőnek a babok, térfogata is nő. Srácok, most mutogatom nektek a kamerával, mindjárt visszanézünk a grafikonra, és remélem nem ijedünk meg nagyon. Nem minden rendben van.
És ugye, amit szerettünk volna, kicsit azon a szinten tartani, de amit látjátok, itt be is bukott a grafikonunk, szépen látni, hogy bebukott, ahogy nyitogattam nektek a nézőkét. Látszik szépen, ahogy nyitogattuk a nézőkét, és ettől kicsit meg is bolondultak a grafikonjaim, most szépen visszatornázzuk magunkat a megfelelő mederbe. Ezért mondom azt, hogy nincs ez túl misztifikálva, de azért, ha nem figyelsz oda, akkor azonnal beüthet mondjuk a baj, és elszabadul a pörkölésed. Amit viszont nem kézzelfogható, de érezhető a csészédben. És ezt nem akarjuk. Tudjátok, mit akarunk? Azt, hogy iratkozzatok fel a csatornánkra, nyomjatok csengőt, harangot, lájkot, és támogassatok minket minden lehetőségetekhez mérten. Köszönjük! Na de vissza a pörkölésre, srácok. Nem erre leszek a legbüszkébb, mert itt azért belerondítottam, nem drámai, de látom rajta a hibát. Ez is majd a csészében fog eldőlni, és ezért is mondom azt, hogy ez egy körkörös folyamat, a zöld kávé kiválasztása, a profilozás, és utána a nagy gépen való pörkölés, majd, ami belekerül újra a csészébe, az őrlőbe, a baristához, utána visszajut hozzám, működik-e ott a kávé, vagy sem. És újra akkor ahhoz képest finomítunk a profilon, vagy azt mondjuk, hogy másik kávét kell választani. Amit szerettünk volna, hogy kitartjuk a grafikont, az sikerült, a ROR-t kicsit magasabban, megvan, hamarabb fogjuk elérni ugyanazt a 211 fokot, ezzel egy markánsabb pörkölést tudunk megvalósítani, anélkül elégetnénk a kávét. Amit láttok, belerondítást, kicsit itt vet egy hullámot, az a nem odafigyelésem, illetve a közbeni magyarázásomnak az oka. Ez a fajta ilyen hullámvetés, ez kifejezetten azt mutatja, hogy kicsit nem figyeltem oda, és recseg a babunk szépen. És készen is vagyunk, már is elérjük a véghőfokot, és jön is ki a kávé, srácok, úgyhogy figyeljétek. Nézzétek meg a grafikonon, hogyan látszik, mit látunk. Ahogy a halványabban látszik az előző profil, élénkebben a mostani, nagyjából másfél perccel rövidebb lett ez a profil, a hőfokban nagyjából ugyanott vagyunk, a két véghőfok ugyanaz, hát mondhatnánk, hogy mind a kettő egy közepes pörkölés, de maga a profilban való különbözőség ízben is tökéletesen meg fog mutatkozni, és ez a lényege ennek a fajta pörkölésnek, ezért veszünk specialty alapanyagot, ezért profilozunk, és ezért mondjuk azt, hogy bár nincs túl misztifikálva, vagy fölösleges túl misztifikálni magát ezt az egész pörkölést, talán mégis van különbség a között, amit a videó elején láttatok, illetve amit most. Köszönjük, ha végignézted ezt a videót, remélem informatívnak és szórakoztatónak találtad, mind a kettő a célunk volt. Ha szereted, amit csinálunk, iratkozz fel a csatornánkra, nyomd be a csengőt, nyomd be a like gombot, küldj nekünk támogatást, és ha szeretnél még ilyen videókat nézni, akkor nincs is más dolgod, mint ide lekattintani. Sziasztok!